Az alapellátásban és a kórházakban dolgozó szakemberek vesznek részt a fehérvári orvosnapokon. Pénteken és szombaton fontos téma áll a középpontban, a kommunikáció. Most már 13. alkalommal jövünk ide össze, ugye ez egy hagyományteremtés volt. Itt a február első hétvégén, ezen a helyen és jelen pillanatban az egyik legizgalmasabb téma, ami az elmúlt években volt, ez a kommunikáció. Az egészségügyben a kommunikáció, az orvosok, a betegekkel a kommunikáció, a munkatársak egymás közötti kommunikációja. Az első napon különböző szakterületeken osztották meg a szakemberek, hogy hogyan lehet jól kommunikálni. Mint Bakos Gábor, a Fejérvár megyei Szent György Egyetemi Oktató Kórház orvosigazgató helyettese mondja, különbözőképpen kell egyes helyzetekben és osztályokon kommunikálni. Teljesen másképp kell kommunikálni egy olyan osztályon, például a hospice osztályon, ahol az életvégi kommunikáció zajlik, mint például egy gyermekosztályon, ahol teljesen más jellegű problémák lépnek fel. Nagyon fontos, hogy a kommunikáció során törekedjünk a megfelelő stílusra, ezzel tudunk kiépíteni bizalmat a beteg felé, és nagyon fontos, hogy tiszta, egyértelmű üzeneteket küldjünk a betegnek. Ha nem érti, hogy mi történt egy rendelés során a rendelőben, akkor lehet, hogy úgy hagyja el az épület, tehát hogy igazából nem tudja, hogy milyen betegsége van, és mi a további terv. Az orvosigazgató helyettes hozzátette, feladat megfelelő emberi körülményeket teremteni vizsgálat során, és az, hogy a páciens meggyógyuljon, emellett pedig értse a gyógyulás folyamatát. Mészáros Attila alpolgármester a rendezvény megnyitóján hangsúlyozta, fontos, hogy évente találkozhatnak az alapellátásban és a szakellátásban dolgozók, és megadott témákat körüljárva beszélgethetnek. Ez egy nagyon nehéz kérdés, hiszen talán a COVID sok mindenre rávilágított és meg is tanított minket, és talán egy kicsit türelmetlenebbé is tett minket. Azt gondolom, hogy fontos, hogy ezt az egészségügyben dolgozók megfelelően tudják kezelni, hiszen nyilván a betegek, akik hozzájuk érkeznek, pedig az ő egyéni egészségük a legfontosabb, és ezért nyilván a lehető leggyorsabban szeretnének a legjobb ellátásban részesülni, és hát ez nem mindig tud a leggyorsabban menni. Az alpolgármester hozzátette, a város igyekszik a kórházzal együttműködve az alapellátásban is mindent megtenni azért, hogy a kommunikáció gördülékeny legyen. Ezért is biztosított például mobil készülékeket az orvosok számára. A konferencia második napján Pilling János tart majd kommunikációs tréninget a résztvevőknek.